Szeretnéd ezt a reverseté a kapcudban? Segítek! Először is vágd ritmusra a retkes videódat. Valahogy így kéne kinéznie. Ezek után vágd félbe a jeleneteket, és töröld a második felüket. A továbbiakban ezt fogjuk használni, itt azt a nyomorult rombuszt megnyomjuk az átalakítás mellett, és elkezdjük a zoomot. Így állítsátok be a zoomot, itt írom, hogy hol hány százalékra állítsátok. Oké, most másoljátok a jelenetet és tegyétek be mellé, most 2 ugyanolyan klip van egymás mellett, és most fordítsátok meg ennek a gombnak a segítségével. Már van egy reversed jelenet, most jön ugyanez csak fordítva, hogy kifelé zoomol. Ugyanúgy vágd félbe, ahogy az előbb, ugyanúgy nyomd be a rombuszt az átalakításnál, és most ezeket írd a százalékhoz. Másod. Fordítsd meg és kész. Ugyanezt csináld meg a többivel, és ez lesz a végeredmény. További tippekért kadd be a